tökéletes hármas, döntöttünk és pályáztunk egy párat. Az uniónak pénzéből gondoltunk mi hárman, elutazunk, barátkozunk, partizunk is már, ha úgy engedi a csodálatos tanári gárda. Nem volt azért olyan egyszerű, mint hiszitek, sok a diák a baiba, gondolkodtak, ki az, ki mehet. Sorscsapás vagy Isten útja? Ezt csak Bogdán tanárnő ki tudja. Lehet a végére jól megbánja, ha a kacagás nem megy a gigájára. De mi azért hisszük, hogy érdeménk jutalma. Hogy is történt, mi is történt, nyugi eddig elmesélem. Bogdán tanárnő egy nap megkérdezte, legalábbis tőlem. Anita drága, nem szeretnél germán nyelven tökéletesen csiripelni szépen? Mi? Kérdeztem. Én meg a sok-sok értelmes Deutschen? Na üsse kő legyen, szorgos leszek, s megtanulom. Ja, ich spreche. Perfekt Deutsch. Így kezdődött minden, és elindultunk megismerni új helyeket, és tanáraink idegeit erősítve, tiszta jó szándékkal, rendületlen.